Gondod, lehet rá inni? Nem tudom ezeket a szabályokat. Benne van a fogam között. Sziasztok! Hamarosan megjelenik a Star Wars 7. Ezen jeles alkalomból arra gondoltam, csinálok pár kommandok szerkezetet, amik valahogy kapcsolódnak a filmhez. Végtelenül sok szabadidőmben odáig jutottam, hogy egyet sikerült is összehozni, de valószínűleg a közeljövőben lesznek még ilyesmik. Fénykardot csináltam, mint ahogy a videó címében is látszik. Most egyébként van nálam tárgy, csak nagyon nem látszik. Itt egy fénykard van nálam, ami ki van kapcsolva. Nem én csináltam egyébként, egy Resource Pack... Na mindegy, ott lesz a leírásban, most nem tudom hirtelen mi volt a címe, de ott lesz a letöltés a leírásban. Szóval egy Resource Packből szereztem, és igen, hogyha használom, akkor zium, akkor bekapcsol. És raktam egy enchantot is, hogy erősebb legyen, sharpness 5. Nem valami sokat sebez egyébként, ugyanis ez eredetileg a keroton stick a répás forgászból, mondjuk egy malacot agyon ütök. Hát ja, szóval nem valami sokat. Lehetne még rá nagyobb enchantot rakni, hogy értelmes kard legyen. F3 plusz H-val előhozom azt, hogy lássátok ezeket. Tehát tényleg keroton stick. Ugye ezt szoktam távirányítónak használni. Ez az a tárgy, amit lehet távirányítónak használni. Tehát ha itt vagyok és megnyomom a használ gombot, akkor így egy score számolja egyébként. Lehet nyomogatni. A többi tárgynál sajnos nincs ilyen. Jó, a hógolyónál van, de az ugye eldob egy hógolyót. Talán a tojásoknál is. Nem is tudom, tehát én csak ezt ismerem a répás forgászbotot. Annó nézegettem egyébként több tárgyat is, hogy hát, ha lehet másból is távirányítót csinálni, de eddig nem találtam. Na, igen, ennyi kommandók van, kicsit soknak tűnik. Azért van ennyi, mert minden egyes slotra kell az ellenőrzés, mert tényleg azt tudja, hogy most így csinálok pár fénykardot, így lemásolok, és tényleg ezeket így kibe lehet kapcsolgatni, átpakolhatom, akkor ott is kibe kapcsolgathatom, és ahhoz ennyi kommandok kell. Na, megpróbálom magyarázni, hogy hogyan működik, mondjuk persze sok benne a másolás. Van egy scoreunk, scoreboard, objectives, list, így ott is van. Kész score van, az egyik a slot, ami azt árulja, hogy melyik slotot jelöltük ki. Tehát, hogyha itt vagyok, akkor itt 0, 1, 2, 3, ez a set slot sor, na, ez ezt csinálja. Beállítja ennek a slotnak az értékét. Ez egy sima dummy, ott mutatja is. És van egy lightsaber, ami azt jelzi, hogy az épp kezünkben lévő fénykard, az be van kapcsolva, vagy ki van kapcsolva. És ott mutatja is, hogy ez ilyen típusú start.useItem.minecraft.carryOnStick, ez ezt számolja. Szóval így néz ki ez a parancs. Ez a scoreboard parancs, mindenkinek legyen a slotja 0, akinek a kiválasztott item slotja, van egy ilyen MBT tag, az a nullás. Tehát az a... ez. És ez így tovább, tehát legyen egyes, ha egy, stb. Végig ez van. 8-as az utolsó, ugye. Tényleg azt ki sem próbáltam, hogy két fénykarddal nyomok, ha már így egy... Na, vissza. Igen. Oké, menni fog, lemásolom. Hoho! Oké, el van a Csabi, ha játszik. Aztán... igen, tehát ez az egyik, egy kicsit hülyén rendeztem el. Itt a másik, ez a set lightsaber, ez pedig amit az előbb mondtam, hogy ez ugye számolja, hogy hányszor használtuk ezt a fénykardot. Ez beállítja a lightsaber score-t nullára mindenkinek, akinek a selected item, vagy úgy próbálom, hogy látszódjon. Ez is egy ilyen tag, hogy a selected item, tehát ami épp ki van választva a tárgy, az
Ugye itt az idé, hogy egyrészt egyáltalán a fénykard van a kezünkben, és aztán a damage-et nézi, ha nullás. Ugyanis, ja tényleg a lényeget nem is mondtam, van 1.9-ben egy ilyen új lehetőség, hogy a tárgyakat damage szerint is lehet textúrázni. Tehát lehet nekem ugye mondjuk... Most mondhatom volna répás forgászbotot, de valami egy kardot akartam, mindegy. Tehát lehet nekem kardom, ennek nem írja ki mennyi alapból a durability-e, mindegy. Tehát van nekem egy kardom alapból, ami épp, oké. És beállíthatom azt, hogyha egyet csökkent a durability-e, akkor így nézzen ki. Ha kettőt, akkor így, és így tovább. Tehát az összes értéken végig lehet menni, igen, rengeteg új textúrát lehet így csinálni. Azt hiszem a gyémánt karnak, ami 1000 valamennyi a durability-e, nem is tudom fejből. Nem mint a többin ezt tudnám. Na, szóval ez azt nézi, hogy ha damage nullás van a kezünkben, akkor nullára állítsa ezt a lightsaber. A másik, ha damage 1-es, azaz, ha be van kapcsolva a fénykard, akkor 2-re állítja ezt a lightsabert. Ez azért kell, mert ha használom a kardot, akkor 1 lesz, ez a Keraton Stick, azaz a lightsaber score, 1 lesz, akkor lecseréli a tárgyat, ez a sor, ez a lightsaber on. Ezekben mindegyikben egy replace item van, és oda rakja a tárgyat, hogy mennyi a slot, tehát itt ellenőrzi a slotot. Ha a 2-es slotba vagyunk, kicsit tovább, és a lightsaber 1, azaz bekapcsoltuk, akkor rakja, csak egy kicsit hosszú, igen, akkor itt van, hogy akkor a hotbar 2-esbe rakjon egy répás forgászbotot, aminek már 1-es a damage-e, és ugye az MBT-k, hogy fénykarnak legyen nevezve, meg legyen rajta enchant. Igen, és itt a sor végén pedig, hogyha egy a lightsaber, akkor 2-re állítja. Ez azért kell, mert ha egy marad, akkor folyamatosan pakolja abba a slotba, ugye? Úgyhogy át kell kapcsolni, hogy op, most már 2, odaadtam neki a tárgyat, vége, ne adja folyamatosan a kardot. Igen, átkapcsolja 2-vel. Ha még egyszer használjuk, akkor ugye 3 lesz, akkor pedig ez a lightsaber off fog aktiválódni. Ez csont ugyanaz, ugye... Megint, hogy hanyas slotba vagyok, ha a lightsaber az ugye 3, és akkor a 2-es hotbarban rakjon ilyen répás forgászbotot, ami nullás damage, itt van, és más MBT tegekkel, ugye nincs már rajta az enchant tulajdonképpen. Jó, és a végén, hogyha 3 a lightsaber, akkor legyen 0, tehát ugye resetelődik az egész, megy a kör újra, hogy megint használom, akkor 1 lesz, akkor ad egy új kardot, 2-re állítja, hogy ne folyamatosan adja, és így tovább. Szóval ezért kellett itt 2-re állítani, és nem 1-re. Oké. Hát tulajdonképpen mindenem végigmentem. Itt a ládában van egyébként egy kard. Elvileg működik multiban, próbáltam rá odafigyelni, és amit látjátok, akár hogy lehet pakolni, tehát én is félre rakhatok egy kinyitott kardot. Aztán elővehetem, és akkor is becsukhatom, tehát tök jól működik. Ja. Letöltés a leírásban. A resource pack a pályához van, ott van mellette. A resources.zip file-ban van benne. Aki kíváncsi rá, hogy hogyan lehet itt damage-enként csinálni, egy kis JSON-ös írogatás kell hozzá, az javaslom, hogy azt a fájt tanulmányozza, illetve keresgéljen a neten. Én is így találtam rá. Eddig normális leírást nem találtam, de én egy resource pack alapján csináltam, annak a videónak a linkjét belinkelem a leírásba. A kézikönyv óvjon!